Hello mindenki! Ez itt a Brainrot bunyó 4. része, azt hiszem. Igazából, aki nem tudná, ennek a sorozatnak az a lényege, hogy brainrotokat versenyeztetünk egy ringben, úgyhogy akkor nézzük is a mai versenyzőket és elkezdeni az első. Hát a mai két versenyzőnk nem más lesz, mint a kék oldalon Chimpanzini Bananini és Ballerina Cappuccina, őket nagyon jól ismeri mindenki szerintem, és akkor hát nézzük, hogy ki nyeri a fightot. Lájkolj, ha Ballerina Cappuccina fog nyerni, és iratkozz fel, hogy a Chimpanzini Bananini a tipped. Aztán nagyon verekednek, hoppá! Ballerina Cappuccina milyen rugásokat tesz, de azért Chimpanzini Bananini is jól fejel. Hát nézzük, és azt a Ballerina Cappuccina megnyeri a csatát, elégedetten hát így elbalettozik a sarok végére. Te eltaláltad, hogy ő fog nyerni? Ha igen, akkor hagyj itt egy lájkot, vagy mit tudom én.